Sziasztok srácok, én Nandai vagyok, és ebben a videóban az összes privát szerveres parancsot meg fogjuk nézni, és igazából iratkozzatok fel, nyomjatok be a csengőt, hogy ne maradjatok le további tartalmakról, de akkor kezdjük is. Igazából az első, az a felkiáltójel Watch, amivel meg tudod nézni, hogy az alábbi játékos, amit beírsz, én most jelenleg egy másik fiókomról itt vagyok, mellettem, azt meg tudom nézni, hogy jelenleg mit csinál. Tehát, akkor beírom, hogy felkiáltójel Watch, és utána beírom a felhasználó nevet. És ahogy ezt beküldöm, már ott is vagyok a másik ember kamerájánál, illetve én is így tudok mozogni, azt látom magamat, de a másik karakteremmel is tudok mozogni, és azt is gyönyörű szépen követi. Na, és ha vissza szeretnék menni, akkor ugyanúgy beírom, hogy felkiáltójel Watch, és beírom a saját felhasználó nevemet. Nem kötelező az egész felhasználó nevet beírni, látjátok itt is, csak hogy meg tudja ismerni a Roblox, hogy melyik emberről van szó. Na de akkor a következő parancsunk nem más, mint a felkiáltójel name tag, amivel a másiknak a nevét itt meg lehet változtatni. Tehát például én beírom, hogy felkiáltójel name tag, utána be kell írni a felhasználó nevét, majd, hogy mi legyen ott mi legyen a címke. Nekem például példa lesz, és amint ezt elküldtem, itt is van a neve. Na, aztán jött a következő, ami nem más, mint hogy oda tudjak teleportálni a másik játékoshoz. Tehát például én elmegyek messzebb tőle, beírom, hogy felkiáltójel to, és beírom a felhasználó nevét. És amint ezt elküldtem, ide is teleportálódok. Igazából a következő parancsunk az a tukár, ami azt csinálja, hogy oda teleportál az autódhoz. Ilyen sokszor szokott lenni, hogy elmész a világ végére, és lusta vagy visszagyalogolni az autódhoz. Egyszerűen beírod, hogy felkiáltójel tukár, és amint ezt elküldted, oda is teleportálódsz a te szép autódhoz. Jöhet a következő. Ez nem más, mint ugyanaz a tokár igazából, de másnak. Tegyük fel, hogy másnak az autójához szeretnék teleportálni. Például felírom, hogy felkiáltójel tokár, és beírom a felhasználó nevet, amint ezt elküldtem, ide teleportálódok az autójához. Most vissza is teleportálok a tokárral, vagy simán a tóval és a felhasználó névhez. Na, jöhet is a következő, ami nem más, mint a felkiáltójel bring. A felkiáltójel bring igazából oda teleportálja hozzád a másik embert. Tehát most meg is mutatom. Felkiáltójel bring, és beírod a felhasználó nevét. Ide is teleportálja őt. Igazából ezek egyszerű parancsok, de hasznosak. Szóval a következő parancsunk a felkiáltójel message. Olyankor írok egy message-et a másik embernek, anélkül, hogy megnyitnám itt a telefonomat. Egyszerűen csak beírom a chatre, hogy felkiáltójel message, beírom a felhasználó nevét, és beírom, hogy mit szeretnék írni neki, és amint ezt beírtam, neki meg is jelenik.
Tehát most én kipróbálom fordítva, hogy ti is lássátok. Beírtam, hogy felkiáltójel, message, beírom a nevemet, és beírom, amit szeretnék neki írni. És ahogy ezt beírtam, meg is jön nekem itt jobb alul. Igazából azért is másabb, mert hogyha itt megnyitom a telefonomat, és onnan küldök magamnak egy üzenetet, akkor az teljesen máshogy néz ki, tehát sokkal jobban átlátható, hogyha chaten írom, mint hogyha a Messengerbe. Na, akkor ne is havozzunk tovább rajta, jöhet a következő. A következő parancsunk az időhöz kapcsolódik, amivel igazából át tudom állítani az időt. Ennek nem más a parancsa, mint a felkiáltójel time set. Amint ezt beírtam, 0-24-be be tudom írni, hogy mennyi legyen az idő. Például én most beírom, hogy 0. Igazából ide 24-et is lehet írni, az teljesen mindegy a játéknak. Én 0-át szoktam, és ahogy ezt elküldöm, éjfél lesz. Ez megy ugyanúgy visszafele reggelre is, beírom, hogy time set, én esetemben beírom, hogy 8. És ugyanúgy reggel 8 óra van, amint megnézitek a telefonon is. Na de jöhet a következő. Rendben. A következő parancsunk arról szól, hogy az adminisztrátori járműbe spannolhassak. Tehát be kell írnom, hogy felkiáltójel spawn admin car. És ez mindig a játékos mögött spannol le. Amint látjátok, itt le is spannolt, bele is tudok ülni, és meg szirénázni is tudok hangokkal is. És igazából ez jó is, mert szirénája is van, nem büntetnek meg hogyha látjátok, fogyott 0,2 liter a benzinemből, amint újra beírom, hogy felkiáltójel spawn admin car, amint beírtam, újat leszpannol, de ennek már látjátok, hogy megint 45 literes. Tehát mindig tudsz újat leszpannolni, és ez neked nem tart semmiből. Jöjjön is a következő. A következők igazából a moderátori parancsok, az owner parancsok, amivel csak az owner tudja használni, hogy így helyesbítsek, és például most a mod parancsokkal, ha beírjuk, hogy felkiáltójel mod, és beírjuk a nevét, akkor ő most már, ahogy ezt itt beírtam, ő most már moderátor. De például be tudom írni, hogy felkiáltójel mod, és ugyanúgy a felhasználó neve, és akkor már nem is moderátor. Tehát igazából a következő az a kirúgás lesz, szerintem eléggé magától értetődő, mert beírjuk, hogy felkiáltójel kick, beírjuk a felhasználó nevet, és beírjuk, hogy meddig banolja ki. Amint ezt beírtam, be tudom írni, hogy mennyi időre rugom ki. Például most ez így nem fog működni, mert saját magamat nem tudom kirúgni, csak ezzel a parancsal az a másik gond, hogy a moderátort se tudom kirúgni. Tehát most jelen esetben nem tudom nektek megmutatni, hogy hogyan kell kibannolni, ti nyugodtan ki tudjátok próbálni. Én most igazából úgy tudom még megmutatni, hogy beírom a másik akról, hogy felkiáltójel kick, magamat, és enter. És itt is kiírja, hogy kikeltek az experience-ről. Na most vissza is léptem, és jöhet is a következő parancsunk, ami nem más,
mint a felkiáltójel tempban. A tempban az azt csinálja, hogy ugye a kikkel csak kirugom, és vissza tudok lépni, de a tembannal csak akkor tud visszalépni, ha lejárt egy bizonyos idő. Beírom, hogy felkiáltójel tempban a username-et, és hogy meddig ideig, és itt ki is írja, hogy május 5-éig kitiltottak, mert ma május 4-e van, és ugye napokat lehet beírni, tehát én most beírtam egy egyest, akkor egy napra tiltott ki. De, ha akarom, én megfogom, és unbannolom magamat annyival, hogy felkiáltójel van, és beírom a user ID-mat, a videó végén megmutatom, hogy hol láthatjátok a user ID-tokat. És amint ezt beírtam, vissza is tudok lépni, remélem. Igen, és amint ezt beírtam, vissza is tudtam lépni. Na, de akkor jöhet is a következő. Igazából itt a következő a felkiáltójel permban az örökre kitiltja a játékost. Én nem szeretném magammal megtenni, mert hát én még szeretnék játszani ezen. És itt ha beírom a user ID-t, nem fogja automatikusan visszatenni a játékost az ideiglenes kitiltással ellentétben, szóval ugorjunk is a következőre. Ez nem más, mint a felkiáltójel ban info. Ez kiírja, hogy ki van-e bannolva az adott játékos erről a szerverről. Tehát például én beírom, hogy felkiáltójel ban info, és beírom a user ID-t, ami az én esetemben 44 89 62 0 367, és amint ezt beírtam, ki is írja, hogy nincs kibannolva erről a szerverről. Ugorjunk is, vagy egyszerűen csak lépjünk a következőre, ami nem más, mint a felkiáltójel shutdown. Ezzel igazából le tudom állítani a szervert, és mindenkit kikikkel elől a szerverről, aki itt fönn van, mert igazából leállítja az egész szervert. Tehát amint beírom, hogy felkiáltójel shutdown, leállítja az egész privát szervert, illetve az egész videót. Igen, szóval igazából köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem ebben a videóban is. Most megmutatom nektek igazából, hogy rákeresel a roblox.com-ra, és ahogy az beírtad, continue in browser, hogyha telefonos esetben vagy, egyébként laptopon is pont ugyanez, csak ott alapból bedob a browserbe. És itt rámész a fiókodra, és itt, amint fent vagy, itt a user ID-d, innen kezdődik, és itt a vége. Ezek a számok. És ezeket megfogod, kimásolod. Igazából ennyire egyszerű, telefonos esetben megfogod és odahúzod, és rányomsz a másolásra, és akkor igazából be is tudod már illeszteni. De köszönöm szépen, hogy itt voltatok ebben a videóban, kérlek lájkoljátok a videót, küldjétek el haverotoknak, hogy ők is ismeressék ezeket a parancsokat,
Én pedig már ennyi lettem volna. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem. Sziasztok!